Minden reggel elalszol, utazol el magadtól, amikor valahol megérkeznél. Egy üres kor nem lehet szép. Ebben a részben egy nagyon céltudatos bandát mutatunk be nektek, itt az Alcatrazban, ők pedig a Fengler. Kapásból ismernél. Igazából a Pekingnél érzem először azt, hogy ő az első ember, hogy teszi érte. Nem csak ül a vagonon, hanem húzza a vagon. Ez nagyon fontos. Ennélkül nem hiszem, hogy el lehet érni sikert. Mindig annyira megy egy zenekar sorsan, amivel a leggyengébb ember húzza azt a szekeret. Azonban, ha az énekes vezére tud lenni, nem csak a színpadon, nyilván a színpadon a legfontosabb, de a háttérben is, akkor biztos, hogy valamilyen sikernek predesztinálni van. Petiben ez a faktor benne. De meg az szokott lenni mostanában, hogy megpróbálok pörögni azokkal az arcokkal, akikkel játszani fogok. Mert egyébként általában elszigetelve szoktam megírni ezeket a közös pillanatokat, és ilyenkor megpróbálok még szociálisabb lenni, hogy aztán a színpadon is. Híres vagyok arról, hogy szoktam angol halandcsázni, és aztán, ha nem jut eszembe a szöveg, akkor ez megesik. De ezt a szöveget 2 napja írtam. Most nagyon jó lesz. Te vagy a legszebb, szomorú lány, és te vagy az innentől lesz más. Itt van ez mostantól már más. Legjobban gondolsz rám, üzenetben bújsz hozzám. Igazi arcodból látszik a valóság. Kérdésem maradt, a válasz itt maradt. Egy szemből olvasgatni hosszan, igazi vágyakat.